A gipszkartonszerelésnél elengedhetetlen a precíz munkavégzés, ehhez pedig kifejezetten két szúrófűrészlapkészletet ajánlok nektek a Workcraft kínálatából, az egyiket gipszkartonlapokhoz, a másikat pedig egyéb anyagokhoz. A készletben található fűrészlapok közül 2 szénacélból készült, lyukacsos szerkezetű kialakítással rendelkezik, amely a gipszkarton vágásakor jelentősen csökkenti a porlerakódását. A harmadik szúrófűrészlap keskeny, vékony vágásokhoz lett kialakítva. Ez a készlet elsősorban szigetelő anyagok megmunkálásához készült. A készletben található 2 fűrészlap keményebb hőszigetelő anyagok vágására alkalmas, így akár 50 mm vastagságú szigetelő anyagokat is könnyedén megmunkálhatsz velük. A készlet harmadik, egyedi kialakítású szúrófűrészlapja kifejezetten vastagabb hőszigetelő anyagokhoz készült, és akár 110 mm vastagságú anyagok fűrészelésére is alkalmas. Mindkét fűrészlap tökéletesen illeszkedik a szigetelő anyagokhoz, így kevesebb szálkásodást, jobb vezethetőséget és jelentősen tisztább vágási felületet biztosít. Legyen szó egyenes vágásokról vagy szűk sugarú ívekről, a megfelelő Workcraft fűrészlapkészlettel pontosan, megbízhatóan és rendkívül tisztán dolgozhatsz.